Szép jó reggelt kívánok mindannyiótoknak, van egy képen hangom, egy ötöst kérek szépen, ha minden oké. Megvárom a visszajelzéseket, oké, szuper. Na, hát lehet, hogy meglepődtetek, hogy mesteremet elhoztam egy pillanatra hozzátok. Lehet, hogy nem tudjátok, vagy most már megtudtátok, hogy már régóta, ugye szellemi vezetőm, mert hallhattátok, és ugye kérdezi Anti, hogy lesz-e folytatás, persze, úgyhogy gyertek. Azzal a különbséggel, ugye, hogy mit reggeli meetingem, egy kicsit úgy is mondhatom, hogy a réspiachoz, vagy célpiachoz szólunk, ugye a szellemi és az anyagi erőket rakjuk össze, hogy minél hamarabb tudjatok itt boldogulni. Közben a Skype-ot lezárom, hogy gyorsabb legyen a számítógépem. Oké. Azt mondja, hú, de csinos valaki. Igen, ezt készítették ma elő nekem. Ez jó kérdés egyébként, Judit, mert nem kell vele foglalkozni igazán. A dolgok megtörténnek, és az is megtörténik, hogy néha nem trikót adnak rám, hanem valami mást, és ugyanúgy van belülről is, hogy annyira akarom, hogy legyen egy tiszta ingem, lehet, hogy nem sikerül, de... Így megmondta Tündi, most ez jó lesz? Persze jó. És akkor így fölvettem. Kicsit úgy érzem magam, mint a David Wood, amikor ráadtak egy ilyen nem trikót, hanem egy ilyen pólót, és akkor így mondta, hogy úristenemnek újja van, de most nézzétek, nekem most hogy ilyen fehér ingbe vagyok, kicsit ilyen szátrikus, mondaná az Ayurveda mesterem. Na, oké. Nem fényezem magam itt, hanem annyi még, hogy... Jura itt van-e valahol, mert azt mondta, hogy elindítja a streaminget, tehát Facebookon is nézhettek bennünket élőben, illetve hogyha van már GVO streaminged, akkor ha megkérhetlek, akkor közvetítsétek, hogy minél több emberhez el tudjunk jutni. Szóval ugye mi egy olyan társaság vagy csapat vagyunk, akik interneten dolgozunk főleg, illetve network társadalomból jöttünk, tehát network marketingben oldjuk meg az életünket. Na most miért hozok én nektek szellemi tanításokat? Ki az, aki esetleg sejti, hogy miért hozok nektek szellemi tanításokat? Súgok nektek. Hát azért, mert igazán nem vagy egészben, tehát nem vagy tisztában magaddal, akkor lehet, hogy te becsatlakozol egy cégbe, de még az is mondhatom, hogy lesznek követőid, de szét fog esni egy idő után. Ha tetszik, ha nem, ez így van, tapasztalatban mondom, csak mondom, hogy amikor én nem voltam egyben, ilyen is volt már sokszor, mindig szétesett, széthull a darabjaira a csapat, ezt lehet látni egyébként nagyon sok embernél, de minél jobban összeszedjük magunkat, annál jobban stabilizálódnak a dolgok. Nem cégektől függ egyébként egy csapatépítés. Ezt ugye sokszor hallottátok már tőlem, hanem ki az, aki meg tudja mondani? Hát tőlünk, ugye? Na most ki az, aki egyetért velem abban, hogy tőled függ a csapatodnak az értéke, illetve a csapatépítés. Tehát nem cégtől függ, hanem tőled. Azért mondom, hogy nem cégtől, mert cégek jönnek, mennek, ebben nem lehet mit csinálni, de te mindig maradsz, de te nem mindig, csak mondjuk ebben a formában egy 70-80-90 élet kinek mennyi van tervezve, de igazán a te értékeid azok, amik stabilitást adnak a csapatnak. Úgyhogy efele fogunk ma menni egy kicsit, és nagyon jó híreket hozok egyébként, aki esetleg még ilyen bizonytalanságban érzi magát, konkrét megoldásokat fogunk nektek mutatni, és hál' Istennek olyan ember, illetve emberek álltak mellém, azt is mondhatnám, hogy a csapatunk mellé, akik, hát ilyen csúnya kifejezése, ott vannak a szeren, és az ő tudásukat szolgálatába állítják a nagy univerzumnak, én Istennek hívom, és akkor együtt válvetve egy bizonyos cél érdekében megyünk tovább. Azért mondtam, hogy nyugodtak legyetek, mert mindig van B-terv, hogyha bármi is történne, akkor is van mindig egy út. Nekem körülbelül, hát ön nem egy nagy távlatra, de egy évre mindig van előre tervem. Körülbelül tudom, hogy merre lehet menni, mit érdemes csinálni, hogyan lehet ezt jól csinálni, és én ezért hívom a mestereimet, hogy mutassák nekem az utat. Nagyon nagy alázattal, tisztelettel fordulok mindig hozzájuk, nem is lehetne másképp, és mindig arra kérem őket, hogy a bennem lévő ilyen isteni lénykét táplálják, segítsék, és azt javaslom egyébként nektek is, hogy
amikor imádkoztok, akkor ne ilyen anyagi dolgokat kérjetek, meg mindenféle mást, hanem hogy a belső vezetést, azt kérjétek. Mindig megkapjátok. Kérdezze ki, már tapasztalta azt, hogyha belső vezetést kért, akkor meg is kapta, és nem csalódott benne soha. Néha úgy néz ki, mint hogy ez nem, ez nem arra, ez nem jó út, és akkor egyszer csak ő mégis kiderül, de ez volt a jó út. Teljesen mindegy, hogy most milyen állapotban vagy. Az elmúlt 90 napok, tehát 90 nappal ezelőtt mondjuk hoztál egy döntést, és utána egy döntés sorozatot, és most abban az állapotban vagy. Ez nem jó vagy nem rossz, egyszerűen van. Na most itt mindenki szűrje le magába, hogy milyen döntéseket hozott, de a lényeg az, hogy mindig tud, hogy előre is legyen 90 napos terved, ami hangsúlyozom olyan, mint a torpedó. Tehát nem szentírásba foglalt, hanem ugye van egy torpedónak egy célja, de a torpedó, biztos láttátok, ez így megy, így állandóan korrigálja, mindig a cél fele halad. Így van nálam is egyébként. Annak idején, amikor úgynevezett szétesett állapotban voltam, egy páran lehet, hogy ismertet még ezelőtt, egy pár évvel ezelőtt volt ez, amikor hát azt is mondhatnám, hogy elszálltam, tehát hogy nem foglalkoztam annyira magammal, hanem annyira jött a pénz, hogy nem voltam éber, és szó szerint így szétesett darabokra. A családom, az életem, tehát minden, ami körülöttem volt, egyetlen egy pillanat alatt, hát nem egy pillanat alatt, de sorozatos rossz döntések miatt, hogy ha akkor nem kapok egy szellemi vezetést, akkor most nem láttok engem. Jöttek a betegségek, mindenféle megoldandó problémák, és mindenkit hibáztattam. Úgy higgyétek el, a kormánytól kezdve, még az Amerikai Egyesült Államokat is, meg Magyarországot, meg mindenkit, meg hogy mély süt a nap, meg mindent hibáztattam. És akkor kaptam egy olyan szellemi vezetést, hogy akkor forduljak most már magamba, mert nincs más megoldás. Ha nem, akkor kapok egy olyan betegséget, ami majd észhez térít. Hát meg is történt az a betegség, és hát hogyha akkor nem követem a mesterem tanítását, akkor most megint nem vagyok itt. De egyetlen egy tanítás volt, hogy tápláljam saját magamba azt az erőt, ami mindannyiunkban benne van. Ki az, aki egyetért velem abban, hogy bennünk van az az erő, amire igazán értéket kell fordítani, illetve figyelmet, az összes többi mind utána jön. Ki az, aki elhiszi ezt most nekem? Nem szoktam ilyet mondani, hogy hidd el, de szerintem igen. És ha az a belső erő, az a belső isteni vezetés, az nem stimmel, akkor lehetsz te bárhol, lehet bármilyen családod, pénzed, időkérdése, hogy mikor esik szét. Időkérdése. Van egy barátom, hát van több is, és igaz barátról beszélek, akinek az életútja kísértetésen hasonlít az enyémre. Annyira megdöbbenek ezen néha, hogy volt egy ilyen reggeli imám, amikor kértem a bennem lévő erőt, Istent, hogy találjon nekem egy olyan társat, egy olyan embert, akivel erősebb tudok lenni, de így megmondtam szó szerint, hogy így kértem, hogy körülbelül ilyet szeretnék. Majdnem úgy külsőt is mondtam, hogy legyen a belső érték volt a legfontosabb, és körülbelül egy hónapot kellett várnom, mire megjött a dolog, és hát gondolom tudjátok, hogy kiről van már szó, ma is fog szerepelni nálunk, és hát egy olyan tervet dolgozunk most ki, illetve már az eleje készen van, ami nagyon komoly megoldást fog teremteni, még jobban össze fogja kovácsolni ezt a csapatot. Kinek jó hír ez, hogy mindig tudjuk mutatni, hogy most hogyan tovább, merre menjünk, stb. Stb. Úgyhogy ezekről lesz ma szó. Megnézem, itt van ez Hibbel, jó barátom, egy pillanat, mindjárt. Tudjátok esetleg, ki lehet az? Azt mondja, hogy keresem a névsorban. Ez az, itt van. Mindjárt megpróbáljuk beteremteni ide a reggeli meetingbe. Addig még nem jön, veszem a hangot. Addig próbálok így
hangot adni. Jó. Szóval. Mindjárt. Remélem, hogy meglátjuk őt. Az a lényeg, hogy biztos... Szia, végre itt vagyok. Én maradj, nem menj sehova. Szóval az a helyzet, hogy amikor a hármas stratégiát megálmodtuk az Árpival, akkor arra gondoltunk, hogy egy olyan stabilitást kell nyújtani az embereknek, ami megad egy olyan erőt, hogy bármi történjen, az a dolog tud menni tovább. Na most, még akkor nem voltam annyira tisztában a dolgokkal, olyan szinten, hogy tudtam, hogy a belső erőt kell folyamatosan, de nagyon komolyan felébreszteni még jobban, de arra nem gondoltam, hogy még nagyobb figyelmet kell ugye fordítani erre. És azért kell nagy figyelmet fordítani, mert innen fog kiindulni minden. Ez a közép rész tulajdonképpen. Az a belső erő, amit sugározni kell kifele. Azok a cégek, amik kell, ugye eszközökkel találkozunk, és ahova képviseljük mondjuk az anyagi dolgainkat, hangsúlyozom, ezek eszközök. De igazán a belső erőt, azt folyamatosan kell kommunikálni kifele. Na most ugye annak idején az Empower-es időben ez már úgy ment, ugye tücökősen el is indult, de igazán itt a Pure Revelation-nél, amit mi ugye használunk, itt teljesedett ki. Na most hangsúlyozom, a Pure Revelation is egy eszköz, de ez egy olyan eszköz, ami mégis ad egy stabilitást. Én most már kimerem jelenteni, hogy bárhol vagy, tényleg bármilyen cégnél, és nem csak network marketing cégnél, hanem akármi szakács vagy, vagy gyárba dolgozol és akarsz váltani, úgy tök mindegy, ha ki akarsz a mókuskerékből törni, akkor első lépés kinevelni magadból az értéket, tehát minden nyugdíjban ott van több is, és a második, ezt kommunikálni kell. Na most, hogyha ezt meg akarod úszni, akkor rossz irányba fogsz menni. Mondta a mesterem, vagy a 8 órai adásába, hogy sokan azt hiszik, hogy majd, ha nyugdíjba megyünk, akkor majd milyen frankó lesz, meg úgy elmegyünk a munkába, és akkor végig szenvedjük valahogy, és akkor mikor lesz már péntek állapot, és közben eltelik az egész idő. Nem egyszerűbb lenne úgy neki menni egy melónak, hogy az a világ legjobb munkája, még akkor is, ha nem szereted. Erre majd később mondok nektek példát, mert átéltem ezeket, de amikor rátalálsz a saját utadra, az egy olyan csodálatos dolog lesz, hogy egyszerűen sütni fog rólad a kisugárzás, és az emberek azt akarják, hogy na ezt a palit akarom én, így akarom ezt csinálni. Körülbelül hasonló módon, mert ugye nem lehet azt csinálni, amit én, vagy az Attila, mert akkor ugye mi ikrek lennénk, vagy még az ikreknek se ugyanaz az életútjuk, tehát neked nem azt kell csinálni, mint az Attilának, vagy nekem, hanem tehát nem Willivé kell, meg Attilává kell válni, meg nem nekem is Ulgrinának kell válnom, vagy a Villás Bélának, vagy bárkinek. Ők csak utat mutatnak, hanem nekem Mr. Willivé kell válnom, amit kaptam ugye az univerzumban. Vagy neked Seres Évivé kell válni, vagy neked Forgács Mikivé kell válni. Tehát ezt értitek? Aki ezt így érti, egy 10-est adjon már. És akkor átadom neked, drága barátom, a szót, és utána folytatom egy nagyon komoly ilyen felismeréssel. Úgyhogy adom a hangot neked, szia Attila! Sziasztok! Hangom van-e? Majd mindjárt adok még rá egy kicsit, jó? Adok rá, és most jobb lett? Oké. Okay, most kérnék már akkor egy 10-est tényleg, sziasztok, vagy 5-öst, igen, Évi nyomja az 5-öst. Sziasztok, és nagyon szép napot kívánok nektek. Egy nagyon érdekes hétvége után vagyunk mindannyian, itt az időjárás is kicsit borongósabb volt, meg történtek néhány dolog történt itt a környezetemben, amit úgy kommunikáltam, és a blogomon, aki jól nézte, az tudhatja, aki nem, az meg majd megnézi. Nagyon örültem ennek a ma reggeli videónak szintén, amit Vili betett, és én név szerint nem ismertem még Gunagriát, azt hiszem jól mondom, vagy ha nem, akkor majd gyakorlom. De egyszerűen olyan szinten értem, és Vilinek, hogy olyan szinten ezt a nyugalom, békesség, hatalmas energiáját érezni az anyagából, ahogyan beszél. Pedig csak egy,
egy felvételen keresztül szólt hozzánk, és hogy mennyire megdöbbentő hogy tényleg hogy összeállnak a dolgok. Willi itt említette, hogy ő keresett valamilyen olyan embert, akivel együtt lehetne dolgozni, és én is ugyanezt éreztem már hónapok óta, mert nekem mindig akkor mentek jól a dolgaim, legjobban a dolgaim, amikor tényleg találtam egyfajta ilyen lelki társat, akik hasonlóan gondolkodunk, mert azt vettem észre, hogy a kettő meg kettő az mindig több, mint négy, és olyan inspirációkat tudunk egymásból kihozni, hogy az egyszer megdöbbentő. És itt néhány dologra szeretnék reflektálni, amit Gunagria is mondott, hogy az a baj az egész történettel itt az életünkben, hogy rossz irányból nézik az egészet, és hogy nem jól élünk, azt mondja, hogy ha jól élnénk, tehát mindig kívül keressük a boldogságot, mindenféle külső dolgokat akarunk megszerezni magunknak, hogy attól majd jobban fogjuk érezni magunkat. És én ezt csak úgy szoktam nevezni, ezt a fajta gondolkodást, majd élek, ha. És hogyha ezt végigkövetitek a saját életeteken, és én is végignézem a korábbi életemen, akkor tudok azonosulni vele, mégpedig majd akkor, hogyha elvégeztem az egyetemet, akkor majd élek. Akkor majd, hogyha elértem azt a célomat, hogy legyen lakásom, akkor majd jobban élek. Akkor majd, hogyha lesznek gyerekeim, akkor majd jobban fogok, és már még tényleg igazán fogok élni. Majd, hogyha a gyerekek fölnőnek, nem tudom, ki az, aki tud ezzel azonosulni, vagy ki az, aki átment ilyen fázisokon, hogy majd élek akkor, ha. Csak könyörgöm. A hétvégi blogposztjaim is pont erről szóltak. Emberek, ébredjünk már föl. Az idő ketyeg. Van itt nekünk 50, 60, 70, 80, 100 évünk a Földön, és ebből dobáljuk bele a kukába az éveket. Azért, mert nem jól nézünk az életünkre. Olyan dolgot keresünk, ami nincs meg, nem jó helyen keresünk a dolgokat. Igazából a szívünkbe, hogyha visszanézünk és visszamegyünk a szívünkbe, akkor mindent megtalálunk, váljunk újra gyerekké. Találjuk meg magunkban az Isten embert. Most lehet, hogy ez nagyon sok embernek kivágta a biztosítékot a hétvégén, mert elkezdtem nyomni ezt, és ezt most mertem fölvállalni, én ebben hiszek, hogy Isten, mi magunk vagyunk, és ezt elmondta Gunagria is, nem egy külső kaporszakálú valaki ez a jó Isten, a fenét, ott lennünk a Isten, mi magunk vagyunk Isten, Isten maga a szeretet. És akkor nem kell keresgélnünk mindenfelé, hanem önmagunkból kell felejteni. És itt nézegettem a Facebookon, vagy a YouTube-on is Gunagria dolgait, és ott csomó helyen írja, hogy felejtsél ahhoz, hogy megtaláld önmagad. És ezt nyomom én is egy jó ideje már, hogy emberek, ne akarjatok most már spirituális témában új dolgot tanulni, hanem felejtsétek el mindazt, ami elzár benneteket attól, hogy önmagatok legyetek, Istenné váljatok. És mondom, ki az, aki nézik, kiveri ez az Isten ember a biztosítékot? Van olyan, nyomjatok már egy ötöst. De tényleg erről van szó, találjuk meg magunkban a csodát. A hagymahéjas hasonlatunk, amit Vivivel nagyon szívesen használunk nagyon sokszor, hogy egyszerűen bontsuk le magunkról azokat a héjakat, amik nem mi vagyunk. És akkor megtaláljuk azt a belső eszenciánk, azt a félelemmentes, azt a csodálatos teremtőerővel bíró, fantasztikus belső lényt, ami folyamatosan az univerzum energetikájára van kapcsolódva, és csodaként éljük meg az életünket. És akkor egyből más lesz. Azt mondja Gunagri is, hogy ő nem dolg munkának tekinti, amit csinál, hanem egyszerűen egy nyitott szívvel adja át azt az információt, amit ő az univerzumtól kap. És azt mondja, hogy éljünk tisztán, éljünk az univerzum törvényei szerint. Tehát ne nyúljunk olyan dolgokhoz, itt próbálok idézni, dolgokhoz, ami elrontja a boldogságunkat. Tehát valahol önfegyelemre is van szükségünk ahhoz, hogy azt mondja, hogy ő nem néz tévét szintén, nem tudom, rengeteg ide, és mégis ugyanúgy képben van mindennel, csak azt mondja, hogy nem idegesíti föl magát azokon a dolgokon, amik mennek, nem rontja le az energia szintjét ezekkel a hülyeségekkel. És akkor beszélt itt azzal, hogy
az isteni úttól való eltérés mindig egy nagyon pici lépéssel kezdődik, hogy engedékeny vagyok abban, hogy ha hoztam egy elkötelezett döntést, például tegnap este rohadtul nem volt kedvem már megírni a posztot, és valahogy úgy telt a napom, hogy napközben meg nem csináltam meg. És mielőtt kikapcsoltam a számítógépet, és azt mondtam, Attila, figyelj, hoztál egy döntést, hogy naponta megcsinálsz legalább egy posztot, azokban a témákban, amik éppen foglalkoztatnak, arról a teszt folyamatról, amiben éppen benne vagy. És képzeljétek, nem bírtam lefeküdni, visszajöttem, bekapcsoltam a gépet, és írtam egy posztot, szintén megcsináltam. És hogy ha ezeket az apró lépéseket megtesszük, és megtaláljuk azt, tényleg az a kérésem, tényleg nézzünk magunkba, vagy nézzetek magatokba ti is, mi az, ami titeket fölemel, mi az, ami jó érzéssel tölt el, egyszerűen sír a szívem, meg vérzik a szívem, amikor látom azt, hogy a körülöttem lévő embereknek a 99%-a egyszerűen hány ingerrel gondol arra, hogy hétfőn már bekenni a munka. És most ne félre ne értsetek, most nem arról akarok beszélni, hogy mekkora hülyeséget csinálnak, hanem az, hogy sajnálom őket, hogy annyira segítenék nekik, hogy ismerjék már föl magukban azt az erőt, amivel meg tudják azt változtatni, hogy ne kelljen ilyen dolgokkal foglalkozniuk. Mert ez igazából engem annyira nem érint. Azért nem érint, mert én másképp élem az életemet, viszont azt látom, hogy meg fogják betegíteni magukat ezek az emberek. Azért, mert a folyamatos negatív energiából történő cselekvés az a testünkben negatív változásokat fog indukálni. És látjuk, hogy mennek lefelé ebbe a kilátástalanság völgye felé, és egyszerűen nincs meg az erő bennük, vagy a bátorság, vagy nem tudom, vagy az akarat, vagy az összeszedettség, nem tudom, hogy fogalmazzam, hogy jól átmenjen, ahhoz, hogy igenis, fölvállalom magam. És akkor itt visszacsatolhatunk oda is ezek a videókkal, hogyha elkezditek csinálni a videókat, fölvállaltátok magatokat, oda tesszük a fejünket, az arcunkat a netre, oda tesszük azokat a gondolatokat, amiket gondolunk, és amit kapunk az univerzumtól, és nem érdekel az, hogy mit fognak mondani. Most egy hónapja, mondjuk 35 napja csinálom ilyen rendszeresen ezeket a dolgokat, és több emberhez elértem már az üzenetemmel, mint 25-30 év ilyen face-to-face tréninggel. Tehát amikor 6-7-8 ezer ember tréningeztem ilyen tréningeken, és most egy hónap alatt több emberhez el tudtam jutni ezzel az információval, amit én képviselek, és ez egyszerűen fölvillanyoz, hogy milyen ereje van ennek az egész internetnek, és itt már kezdek akkor áttérni arra, amit Willivel beszéltünk, hogy itt ezt meg kell mutatni az embereknek. És ebből egy hatalmas nagy robbanást, egy hatalmas nagy fellendülést lehet generálni mindenkinek, aki ehhez a mozgalomhoz csatlakozik, mert látszik az, hogy ha jobban szeretne élni, és jobban szeretné az üzletét propagálni, és otthonról szeretne dolgozni, és a családjával időt tölteni, itt van a kezünkben ez a hatalmas nagy eszköz. Közben megosztottam a indított a streaminget, megosztottam, és egyszerűen kattintanak rá az emberek, és hatalmas nagy fegyver van benne. De ne feledjétek, először belül kell változnunk. Amit mondott Vili is, amit Gunnaria is mond, hogy egyszerűen, ha belül nem változunk meg, akkor erőszakkal el tudunk menni, húzhatjuk magunkat, feszíthetjük magunkat egy bizonyos pontig, de egy idő után nem fog tudni tovább menni a dolog. De ha belül megtaláljuk az igazi vezetésünket, azt a kis hangot, ami mindig itt ül, az a kis angyalka, aki itt ül a vállunkon, és mindig mondja nekünk, hogy mit csináljunk, ha ezt a hangot meghalljuk, akkor pedig mindig megtaláljuk azt az energiát. És mondta Gunnagra is, hogy olyan energikus, pedig 60x éves, és energikusabb, mint a 30 éves kora, 36 éveiben. Miért? Azért, mert egyszerűen rákapcsolódott erre az univerzális erőforrásra, ami az univerzumból jön. De azt mondja, belső munka, belső kitartó munka, és nem föladni, és nem szarakodni az, hogy ki mit mond, és miért mondja. Azért, mert ő az ő történetét éli. Te a te történetedet, én az enyémet, Willi az övét. Tehát mindenkinek a sajátját kell, hogy élje, és hogyha ez megvan, olyan változásokat fogtok tapasztalni,
amire azt mondjátok, hogy miért nem csináltam meg régebben. És én ehhez kívánok nektek tényleg nagyon sok erőt, és vissza is adom ezzel a szót Willinek, hogy ne máshol keressétek a megoldást, hanem magatokba. Ha történik valami, és mondom, most a hétvégén bőven történt nálam is, tegyed föl a kérdést, mit akar ezzel üzenni nekem az univerzum? Mert ha úgymond egy probléma, én nem szeretem, vagy Willivel se szeretjük ezt a probléma szót, hanem egy megoldandó helyzet, ha van, akkor ezzel mit akar üzenni nekem az univerzum? És ha megnézitek, amíg nem oldjátok meg azt az adott szituációt, amit az univerzum úgymond problémaként elküldött, addig újra és újra és újra és újra vissza fog jönni. És ha megoldottuk, akkor azt már nem kapjuk meg újra. És akkor majd jön újabb és újabb, de mindig meg lesz az erő hozzá, hogy megoldjuk. Mert minden egyes megoldandó feladat azért érkezik, hogy mi jobbá, erősebbé váljunk. És ezzel úgymond fényt mutassunk az embereknek, és tudjanak követni, és tudjanak valahova igazodni, és emberek életeit tudjuk, milliók életét tudjuk megváltoztatni. Köszönöm, akkor visszaadom, Vili. Köszi, Attila. Mindig azon gondolkoztam, amikor láttam szellemi embereknek az előadásait, hogy ők most jelenleg mit akarnak azzal, hogy kiállnak az emberek elé, és mondanak különböző dolgokat. Biztos tudjátok, hogy az elmúlt időkben rengeteg olyan reggeli meetinget csináltam, ami 2,5 évvel ezelőtt volt, hogy rengeteg embert meghívtam, nagyon jó szellemi vezetőket. És voltak közöttük olyanok, akik nagyon nagy tudással rendelkeztek egy bizonyos téren, de nem volt meg ez az úgynevezett egység, hogy jó sok szellemi tanítást adtak, de nem volt meg a fizikális, anyagi egyensúlyuk. Tehát mondták, de nem volt meg. És én olyan embereket próbáltam keresni, akik számomra hitelesek voltak. Nagyon-nagyon sok emberre beszélgettem. Kiderült, hogy hát jó az, amit képvisel, de tényleg nem volt meg az anyagi háttér. Most itt Magyarországon kinevelődött egy olyan társaság, aki rájött erre az egyensúlyra. Nem mondom, hogy mindegyikük networker, de 10-ből 8 networker. Van, akiről nem is tudjuk, hogy az, tehát nyomja a szellemi dolgokat, de közben egy network marketingben meg kamatoztatja a tudását. Na most például ilyen a Palacskó András is, hogy ő is több ilyen network marketingben benne van, de a szellemi rész az, ami igazán viszi az egészet. Ezt most én azért mondom nektek, mert most szinte gombamódra jönnek mindenféle lehetőségek. És azt is mondhatnám, hogy nagyon jó lehetőség. De azt is látom, hogy ha ez a szellemi dolog, és tényleg itt nem hittérítés megy, hogy valaki félreértse, hanem egyszerűen tök mindegy, minek nevezed ezt a belső erődet, ha ez nincs helyre rakva, akkor megette a fene az egészet. Ki az, aki egyetért ebben velem, egy 10-est adjon, hogy oké, de szét fog hullani darabjára ez. Most azért mondom ezt, hogy érdemes-e ezzel szerintetek foglalkozni. Én nem tudom másképp képzelni az életemet. Én napi 4 órát minimum eltöltök azzal, hogy ilyen embereknek a tudását hallgatom, illetve személyesen is találkozom velük. És higgyétek el, hogy nem rosszabb az életem. Sőt, egyszerűen nem is érintenek meg azok a negatív dolgok, például a támadások, amik például az elmúlt időkben is történtek. Valaki kérdezi tőlem, hogy mit szólok hozzá, mert megint megjelent valami cikk. Na biztos, hát én nem láttam a cikket, nem is igazán vagyok kíváncsi. Mindig alkalmazom a mesterem tanítását, és tényleg nem érint meg, de tényleg még kicsit se. Régen megérintett volna meg az egómat, nagyon rosszul viseltem ezeket a támadásokat. Most meg ilyen semleges valami, mert annyira eltörpül. Azt mondja a mesterem, hogy olyan ez, mint amikor egy elefántnak képzeled magad, és akkor ott vannak a szúnyogok rajta, azt hogy csípkodják. Szerinted, hogy meghatja? Hát, hogy legyint egyet a fülével. De igazán nem hatja meg az a szúnyog, vagy a szúnyogok. Mert megy előre tovább az elefánt. Nekünk is körülbelül ilyennek kell lenni, és ez nem álszentség. Nehogy azt higgyétek, kaptam ilyet, hogy raj, ne legyünk már álszentek. Én mindig az eredményt nézem, hogy ha
Igen, de nem kell könnyebb jobb, jó embernek lenni, mint a támadónak, vagy rosszul tűrő embernek. Nekem sokkal könnyebb. És most, hogy az anyagit meg a szellemi dolgot nézzük, ugye az biztos, hogy ha jól művelem a szellemi munkámat, tehát dolgozom saját magamon, és ez nem csak így az agyamat, meg a szellememet, a lelkemet, hanem a testemet is táplálni kell. Tehát mozogni kell minden nap, én futom, úszom, kajakozom, különböző dolgokat csinálok, és nem azért, mert ez rossz, vagy valaki ezt mondta, vagy kötelező. Ha lejön valaki egyszer velem az edzőterembe, ott látni fogjátok a különbséget. Én nem vagyok nagy bodybuilder, de amikor edzek, akkor nagyon komolyan edzem. Ott nincs pihenés, ott nincs lacafaca, ott nincs. Ott komoly 40 olyan perc van, aki végigcsinál velem egy ilyen edzést, hát majd meg fogja látni, hogy kicsi súlyokkal is milyen edzés intenzitás lehet elérni. Tehát a mesterem azt mondja, hogy Fili, vagy csinálj valamit, vagy ne csinálj. Tehát kicsit ne csináld, mert nincs értelme, mert csak időfecsérlés. Ki az, aki egyetért velem, hogy nem lehetsz kicsit terhes, hogyha hölgyből vagy. Vagy az vagy, vagy nem. Tehát nem érdemes csinálni. Viszont, hogyha már csinálunk valamit, akkor azt csináljuk a legjobb tudásunk szerint. Mondok egy konkrét példát. Én, amikor kint voltam Kanadában, és hirtelen kellett, tehát nem volt mese, a már a hónapra szereznem kellett pénzt, mert másképp nagy problémák lettek volna, kik raktak volna bennünket a lakásból. És elmentem egy helyre, ahol plaszterezni kellett. Nem tudom, tudjátok-e mi? Hát föl kellett gipszkartont tenni, meg glettelni, meg szóval elég macerás munka, és én még akkor nem értettem ehhez. És próbáltam ezt megcsinálni, de ha hiszitek, ha nem, nem egy egyszerű dolog egy sima falat megcsinálni. És olyan eszeveszett undor volt bennem, hogy nekem ezt kell csinálnom, hogy csurgott le a gipsz rajtam, meg utána, amikor csiszolni kellett, akkor beszírni ezt a port, meg mindent. És már akkor hallottam egy olyan tanítást, hogy vagy csináld, vagy ne csináld, de ne kicsit. És elkezdtem szeretettel ezt a munkát. Mondom, hogy lehet ez szeretettel? Borzasztó, hogy amit undorral csinálsz, ezt áttörni, és szeretettel. És képzeljétek el, hogy elkezdtem nézni azokat az embereket, akik, ott is volt egy mesterem, aki ezeket nagyon értette, hogy mi a jó eget szeret a Pap Lászlónak hívták, mint a boxolót az egyik mesterenek, mondom, Lacikám, mi az Isten szerezte ebbe? Azt mondja, ha hiszed, hanem az anyagnak a, hogy egy ilyen folyós valamiből csináltok egy gyönyörű dolgot, ilyen special gipszes cuccot. És néztem, hogy ő keveri a plaszter. Néztem, hogy a szerszámaival milyen szeretettel bánik, ahogy kente föl a falra, ahogy elsimította a kezének a mozgását, egy ilyen tai chi mesterhez hasonlította, hogy ő dolgozott. És akkor jöttem rá arra, hogy ezt szeretni kell. És a szeretet oldaláról kezdtem megközelíteni ezt az egészet, és ha hiszitek, ha nem, tudok olyan gyönyörű falat csinálni, olyan szeretettel tudok nekiállni egy lakásfelújításnak, hogy el se hiszitek, és megfizetnek érte, hogy én most fogom magam azt, el akarnék menni egy ilyen munkát csinálni, akkor nagyon komolyan megfizetnék ezt nekem, mert van nevem a szakmában, és el tudok helyezkedni bármikor, ha akarok. Tehát az értékeimmel tudok szolgálni az emberek felé. Na most mivel én látom, hogy az interneten mit el lehet érni, és most azért hoztam ezt a hasonlatot, mert meggyőződésem az, hogyha a saját magunk értékét ki akarjuk kommunikálni, ha ezt olyan platformon csináljuk, mint például a ProRevelage, és még ezért fizetnek is, akkor egy kicsit úgy érdemes ezt jobban megnézni. Lesz erről majd a héten szó, hogy milyen trükköket találtunk ki nektek, de azt azért mondom, mert lehet, hogy te most fogtad magad, nagy felindulásból vettél magadnak egy platformot, és elkezdtél izzadni, hogy oj, most ezt megcsinálom, de nem bírom, mert egy bannerre nem tudom, hogy kell, meg nem jó sikerül a megvétele például a domain névnek, Attilával jártunk így, meg egy csomó olyan akadály jön, hogyha nem a szeretet útján közelíted meg ezt az egészet,
akkor nagy problémák elé nézel. Ezek a kis problémák mindig próbatételek. Majd erről mindjárt Attila mond nektek valamit. Tehát próbatétel, és saját tapasztalatát, mondja, elmondja Attila, tudod, a romániai úton, közben mit történt a GVO irodában, ezt szeretném, ha elmondanád, de egyszerűen próbatétel elé vagy állítva. Ezt úgy higgyétek el, ezt biztosan tudom. Minden olyan negatív dolog, ami most ér téged, akár hogyha most nézzük ezt a kairoszos történetet, hogy most jó lesz-e, nem-e, és akkor már türelmetlenek az emberek, azok az emberek, akik nem azzal a habitussal állnak hozzá, azok mind ki fognak esni például. És van egy, lesz egy réteg, akinek egy hatalmas felismerés orgazmusa lesz különböző aspektusokból, és egyszerűen jobbá válik az életed, de valami brutálisan. Nem úszhatjuk meg a sikert születésnél, és a születés az fájdalommal jár. Kérdezd meg magadat, én nem tudom, mert császáros voltam, de az anyukámat, ha megkérdeznétek, sajnos nem él már, akkor el tudjam mondani, és ti nők meg tudjátok, hogy a születés nem, tehát a szülést nem tudod megúszni. Lehet, hogyha császárral csinálják meg ilyen érzéstelenítéssel, akkor abban a pillanatban nem fáj, de hogyha van köztetek olyan, aki császáros volt, utána, amikor kimegy a fájdalomcsillapító, hát jó lenne, nem? Hogyha nem fájna, de fáj. Tehát nem úszhatod meg ezt az egészet. És Ati, akkor csak picit ezt a sztorit meséld már el, mert nagyon tanulságos. Nekem nagy felismerés volt ez is. Adom a hangodat. Na, szóval a lényeg, hogy tudjátok, mondtam, csináltam egy videót is az Olt völgyébe, azt föltöltöttem már, néhányan szerintem láttátok is, egy gyönyörű ilyen ékszerdoboz a Kárpátokban, tehát a folyó a völgyben így a hegyek között kanyarog, és ilyen nagyon szép kis hely. Na mindegy, és akkor jött fölismerés, sütött a nap, hú, de jó, akkor ízét, vegyük föl. Én így mentem az autóba, beállítottam a kamerát, és akkor az úgy vett mindent. És nem is ez a lényege, hanem a lényeg az, hogy ezt a romániai utat én nem terveztem. Willivel előző este kértem segítséget, hogy hogyan lehetne a Pure Leverage irodámból, én föl-upgrade-eltem, vagy megvettem a GVO csomagot, és akkor mondom, szeretném megváltoztatni, vagyis a vlogomat áttenni erre az új irodára, és akkor nem Pure Leverage per online siker, vagy nem tudom, akármi volt a nevem, lesz, hanem onlinesiker.info. De hát ezzel én ott küzdködtem, nem tudom, 3-4 órát délután, és egyszer már úgy voltam vele, hogy nem hiszem. Akkor írtam Willinek, hogy ha lesz egy kis ideje, segítsen már nekem abba, hogy átimportáljuk ezt, vagy exportáljuk a régi anyagomat az új helyre. És Willi nem volt elérhető. Akkor láttam Debreceni Zolit, fönt volt a Skype-on, akkor kértem Zolit, hogy valami segítséget adjon már, hogy mit lehet ezzel csinálni. Na mindegy, elkezdtük, utána Willivel is tudtunk beszélni, és egyszerűen nem akart összeállni ez a rohadt izé, nem akart átmenni, nem bírtuk bemásolni. Már úgy voltam vele, hogy ezt nem hiszem el. Már vagy 4-5 órája szórakozunk, most már megkérdelem, már segítséget is kértem, és mi lett volna? Mondhattam volna azt is, mint régen, amikor még ilyen csak spirituális oldalról néztem a dolgokat, Isten azt akarja, hogy én ezzel ne foglalkozzam. Levonhattam volna ezt a következtetést is, mert hogy már 4-5 órát beletoltam, nem találtam olyan videót, ami ezt mutatta volna, engem nem érdekelt volna, már semmi, vagy nem tudom, vagy még angolul sem találtam, és tényleg dönthettem volna úgy, hogy oké, föladom. Nem, ez egy isteni jel volt, Attila, ne szórakozzál vele, ne fizessél ezért pénzeket, nem kell, ennyi erővel már működhetne. Na mindegy. Haladunk tovább, Zoli is bejelentkezik, Willi is bejelentkezik, csináltunk egy ilyen konferencia beszélgetést, hogy a Willi, a Zoli meg én, és akkor Zoli is mondott dolgokat, hogy mit kéne csinálni, leírta pár mondatban magyarul, hogy mi az, amit kérjek a supporttól. Én azt utána mondtam, hogy jó, megírom, átfordítottam angolra, elküldtem a supportnak, és letudtam ezt az egészet. Negyed órára rá, a telefon, hogy hú, Attila, marhára nagy baj van, mert az egyik sofőr, aki menne ki Romániába, menne ki dolgokat, mikor találkoztunk, kiderült, hogy ő alkoholt fogyasztott. Hát így nem lehet elengedni egy sofőrt, felelőtlenség lenne, sofőr haza, kéne valaki, mert megvan pakolva egy autó, és ott várják az árut.
mondom, itt két dolog jött. De jó, hogy szabad vagyok, és én mindig be tudok ugrani, nem kell munkahelyre menni, mert hogy ez vasárnap, vagy hétfő este volt, azt hiszem. És a másik oldala meg, hogy rohadtul nincs kedvem megint 1600-1700 kilométert leautózni, úgyhogy megyek, jövök. Nem mondom, jó. Elvállaltam, segítek, ahol tudok. Oké. Okay. De akkor mondom, mit csinálok ezzel a rohadt irodával? Mert elküldtem a supportnak a levelet, és képzeljétek el, mire hazaértem, be volt aktiválva, kattint csak az online sikerre, és hogyha bármiféle segítségre van szükségem, hívjam őket, keressem őket, és megoldották. Tehát, hogy működik ez az online világ, ez a teremtés, hogy itt volt egy döntési helyzet, csak mutatom, itt a döntési helyzet, igen, tök másképp működik. Na, a döntési helyzet volt, hogy ott van, nem tudtam megcsinálni ezt a dolgot, segítséget kértem, nem jutottunk még mindig egyről a kettőre, és akkor hozhattam volna azt a döntést, hogy abba hagyom, de azt mondtam, hogy elköteleztem magam, és akkor megyek ebbe az irányba, valami lesz. Rohadtú időhiányban voltam, iszonyatos stresszes voltam már ezen az egészen, hogy az rágya meg, nem szeretem, amikor nem működnek a dolgok, és mégis, hogy elengedtem ezt a nyüglődésemet, onnantól kezdve meg tudtam írni értelmesen az angol levelet, el tudtam küldeni, el tudtam engedni. Nem agyaltam én ezen utána már egy dalabot semmikor vezettem, hanem hagytam, hogy történjenek a dolgok, és azért volt fontos, hogy megírjam ezt a levelet, mert mondom, azzal is gyerek megint legalább egy napot, vagy majdnem kettőt, mert hogyha most mikor hazajövök másfél nap múlva, akkor küldöm el, akkor ők még dolgoznak rajta, meg még ez, meg az, meg amaz lesz, és akkor annyival is hátrébb vagyok. És most imádom, hogy az onlinesiker.info működik, és meg lehetett csinálni. Ez egy nagyon jó példa. A másik folyamatosan dobál föl az internet, mivel látja a keresőben azokat a dolgokat, amiket én keresgélek, vagy nézegetek, dobál föl ajánlatokat. Hogy egyszerűen milyen fantasztikus ajánlatot kaptunk ezzel a Pure Leverage-re. Én még a mai napig magam alatt vagyok, 25 darab dollárért havonta, ami ha lebontjátok, akkor az napi egy kávénak a költsége körülbelül. Kapunk mindent, mindent. Úgy képzeljétek el, nem tudsz több mindent kívánni, ami az online üzlet működtetéséhez kell, mint amit a Pure Leverage ad. 18 éves cégről beszélünk, vagy 17, vagy nem tudom, 8, valami nagyon 8, idős cégről, 8. ami a... 8 éves? 18. Aha, 8, még 8, jobb. 8. És egyszer... Sima 8. Az is nagyon jó. Tehát a lényeg az, hogy nem újdonságról van már szó, tehát már egy megalapozott cégről van szó. És nézem, figyelj, napokban dobott föl az egy ilyen konferencia termet 49 dollárért. Csak maga a konferencia terem, és ebbe tudjátok 100 fő van. 49 dollár. Most mi csinálunk? 25 dollárért kapunk konferencia termet, videó, e-mailt, feliratkozót, átkattintható képet, szerkesztő. El se tudom sorolni, hogy mit. Ezeket én nekem külön meg kellett vennem előtte. A Weberhez előfizettem, csak azért, hogy szolgáltatás legyen, hogy kiküldik a leveleimet, kifizettem havonta majdnem 20 dollárt. Akkor kellett vennem egy olyan szoftvert, amivel tudtam elkapó oldalat csinálni. Tök jó, megvettem. Meg nem kellett olyan szoftvert, ami arról kellett, hogy átkattintható képet csinálja. Ezeket mind, és ráadásul nem volt meg ez az összhang, amit a Pure Leverage-nél megvan. Egyszerűen írsz, és én nekem ilyen jó tapasztalatom még vevőszolgálta esküszöm nem volt. Tehát a live chatet, tehát az élő chatet is használhatjátok, ha tudtok angolul, rendkívül kedves hölgyek pillanatokon belül bejelentkeznek. Ha nem tudja megoldani a problémát, azt írja, hogy egy pillanat, mindjárt keres valakit, aki esetleg, vagy átirányít valakihez. Tehát nem mondja azt, hogy ez van, vagy ő mindent tud, és megoldják a problémákat. Látjátok, lett irányítva a doménemre, a blogom, megoldották ezt is. Tehát azért mondom, hogy olyan jó helyen vagyunk, hogy ezt el nem tudom mondani, és rendkívül kevés pénzért. És várjatok már, szerintetek az Aweber, a nem tudom, socialdirect.com mennyi pénzt fizetett nekem azért, hogy én használtam a szolgáltatást? Semmit. Itt meg pénzt keresünk azzal, hogy ha használjuk a szolgáltatást, és használja más is, akiket mi közvetítünk. Tehát azért mondom, hogy egyszerűen olyan szinten jó helyen vagyunk, hogy azt elmondani nem tudom, és ezért is beszélgettük Willivel, hogy ennek kell adni egy hatalmas nagy lökést, és akkor nem csak nekünk lesz jó, hanem mindenkinek jó lesz. Még visszacsatolva erre egy gondolat erejéig, Vili,
A gipsztartozónozáson röhögtem meg, ez a gipszes történet meg, hogy mennyi hasonlóság van. Tehát mikor én Németországban kiküzdöttem magam a szegények ház vagy az izé házból, hát pont egy ilyen munkát kaptam, hogy menjek egy gipszet, ilyet még nem csináltam. Megmutogatták, mivel értelmesnek tartom magam, azért próbáltam, és elkezdtem csinálni. De ráadásul nem úgy kellett kezdeni, hogy egy ilyen kis szobát, hogy akkor azt megcsináljuk, hanem kaptunk egy ilyen 100x60 méteres csarnokot, amit le kellett oldalt, mennyezetet, mindent így burkolni. És én ott egy nagyon nagy dolgot tanultam az életről. Ez pedig az, hogy egy, nem adnak semmit ingyen. Nagyon jó pénzt kerestünk, de nyertük a port, meg mindent. És a másik az az, hogy ilyen apró lépéseket, hogyha teszünk, milyen sok mindenre lehet haladni. Amikor bementünk ebbe a csarnok, Jézus, Úristen, anyám, hát ez mikor lesz kész? Na mindegy, nem is ez volt a lényeg, elkezdtük csinálni, vágtuk, faragtuk, de nem volt még meg az a rutin, hogy egy fix sablont használjunk, hanem mindig méregettük a egyik lapot a másikra tettük, és akkor vágtuk ezzel a dekopír fűrésze. Na most képzeljétek el, őraktuk már, hogy a csarnoknak a mennyezetére volt egy ilyen szellőző csövek mentek, és azt így be kellett burkolni. És így belenézünk. Hát te akkora hasa volt, mint egy 8 hónapos, vagy nem tudom, egy fialás előtt álló malasznak. Tehát ilyen volt. Nem ilyen egyenes. Ilyen. Miért? Azért, mert mindig egy nagyon picit elment. Egy millimétert elment az egyik vágás, egy másik millimétert a másik vágás. És kezdhettük előről, hogy visszaigazítani, hogy az egy gyönyörű, szép egyenes. És ezért azt a példát azért hoztam, hogy napi pici dolgokkal, hogyha elkezdünk tevékenykedni, és naponta egy pici dolgot megteszünk, akkor gyönyörű szépen el fogunk tudni jutni az eredményhez, amit szeretnénk. De ha már egy nagyon pici eltérés van, tehát már nem tesszük meg, vagy nem tesszük meg minden nap azt, amit kéne, egy picit engedünk a kísértésnek, hogy jó, majd holnap, majd ez. Iszonyatosan egy hosszabb távon, már 80-90-100 nap alatt is el lehet teljesen térni az iránytól. És én ezért kérem, hogy ne akarjunk túl nagyokat egy napra beletenni, hogy 20 évig nem csináltam semmit, és akkor lemegyek a konditerembe, akkor nekiállok, mint az, aki minden nap edz, mert meg tönkreteszem a testemet. Egy. Tehát kis lépésekbe haladjak, építsem föl, de azokat a kis lépéseket mindig tegyen meg. És ha így van, akkor tudti, hogy megműködni fog az egész rendszer. És ehhez viszont az kell, hogy ott legyen előttünk az a vízió, ami minden nap arra vezet, vagy arra visz rá, hogy megtegyem ma is azt a lépést, ami ma kell. És ha ma is megteszem, holnap is megteszem, és holnap után is, akkor el fogom érni a célomat. Nem tudok mit tenni. De ennek az egésznek a következetesség, a kitartás és a belső munka az alapja. Én visszaadnám akkor szót végig. Köszi szépen, van még egy pár percünk, és tényleg a végére hagytam ezt a mondanivalót. Tulajdonképpen, amikor egy network marketingben benne vagyunk, akkor ugye van egy termék, meg van egy üzleti rész. Tehát termék és üzleti rész. És én sokszor mondtam nektek, hogy én mindig a termék részről közelítettem meg a dolgokat. És ez egy kicsit hiba. És ez most is visszaköszönt. Ugye, megkérdezlek benneteket, szerintetek, mondjuk, hogyha a prórerölést nézzük, ez egy jó termék, vagy nem jó termék, vagy értékes termék, tehát mint a terméket nézed. Persze nem tudod megfogni, mint egy Herbalife-séket, de mint eszközt, ez egy értékes terméknek gondoljátok-e ti? Csak egy ilyen visszajelzést kérek. Mert ha igen, hogyha ez kell egy célcsoportnak, és nekem meggyőződésem, hogy nagyon sok networkernek, nem csak networkernek, vállalkozónak is kell egy platform. Erre már külön oktatások mennek, hogy az a vállalkozó például, akinek nincs egy saját weboldala, az egyszerűen el fog csúszni, el fog vesztődni, elfelejtik az emberek, mert jön mindig egy olyan ember, aki valahogy, még lehet, hogy drágában is adja a dolgokat, de oda teszi mellé magát, egy kis pluszot tesz oda a szolgáltatásba, és kész. És ezt nem kell elhinni, mondjuk, hogy te vállalkozó vagy, és úgy gondolod, hogy most te vagy egy császár, mert van egy pár tüzéptelepet, és akkor minden happy, egyszer csak jön egy olyan szolgáltatás interneten, hogy olcsóbban kiszállítják mondjuk a te termékeidet,
még lehet, hogy még be is viszik a szobába, meg föl is teszik a falra, meg minden, mint a te saját városodban, akkor fogsz hanyatt esni, hogy Úristen, mi történik. Hangsúlyozom, mert oktatások mennek erről, és nagyon-nagyon efelé megy az egész iparág most, hogy mindent leredukálni, az összes költséget, hogy rögtön a gyártótól tudjunk megrendelni dolgokat. Hát nézd meg, hogy te is honnan rendelsz. Ki az, aki bemeri vallani, hogy igenis interneten először megnézed, hogy mit szeretné vásárolni, és hogyha ott megkapod olcsóban, akkor ott fogod megvenni. Még meg fogod csalni azt a boltodat is, ahol esetleg törzs vásárló voltál, mert ilyen világot élünk. Minden cent, minden forint, minden eurocent vagy dollárcent számít. Így van, vagy nem így van? Ha ez így van, akkor meg kell tanulnunk. Meg kell tanulnunk magát a terméket a próbálevelésnek, ha ezt így lehet mondani, és ott van a másik dolog, hogy ezért fizetnek. És én mindig elkövettem azt a hibát, erről már mondtam sztorikat a Herbalife időkből, hogy ha a pénzügyi részét domborítjuk ki az egésznek, akkor tulajdonképpen más a lányfekvése, de nagyon gyorsan. Nézzétek meg a ti saját cégetek, ha most vagytok, hogy mit kommunikáltok jobban, a pénzügyi részét, vagy a termék részét? Csak nézzétek meg. Én mondom, elkövettem ezt a hibát, hogy a terméket domborítottam ki. Még most a próbálevelésnél is, látjátok, majdnem 50 percet beszéltünk a termékekről. És a pénzügyi részéről nem. És lehet, hogy most te azért vagy itt, hogy jaj, Vili, adjál már nekem olyan megoldást, hogy most pénzt tudjak szerezni gyorsan. Így van, vagy nem így van? Nézzük meg, és holnap is majd kicsit bontogatni fogjuk, hogy lehet nagyon gyorsan mondjuk 100 dollárt csinálni, vagy 500 dollárt, vagy 1000 dollárt, vagy 10.000 dollárt. Ezen a héten sok-sok ilyen pénzügyi dolog lesz, lehet, hogy ma megint kapunk ilyen támadást, hogy na, ezek már megint pilóta játékoznak, de különböző portfóliókat fogok nektek hozni, hogy mennyi pénzt hogyan tudtok előteremteni. Meg fogtok döbbenni. Én is, amikor elkezdtem így fölrajzolgatni a dolgokat, de jó Isten, hát ezt miért nem kommunikáltok már komolyabban? Csak nézd meg. Írd már nekem ide, vagy írjatok már nekünk ide egy összeget, hogy mennyit szeretnél most nagyon komolyan, nagyon gyorsan megkeresni. Mennyi az a pénzösszeg, ami most megoldalna valamilyen problémádat, vagy úgy jó lenne most irány, ugye az ünnepek, lehet, hogy éppen egy ajándékozást szeretnél már, mondjuk én ezt nem szeretem, de mondjuk te szereted, vagy mindenkinek van egy olyan összeg, ami most is jó jönne. És a jó hír az, hogy ezt nagyon gyorsan meg tudjátok keresni. Hangsúlyozom, először leteszteltük, kipróbáltuk, megdöbbentett az, hogy ilyen gyorsan pénzhez lehet jutni, úgy, hogy tulajdonképpen ilyen nagy durranást nem kell csinálni. Mert, ahogy mondtam, így is, úgy is valahogyan el kell kezdened a változást. Erről hozok majd egy jó videót holnap. Ha nem fogadod el a változást, az is egy döntés, csak akkor ne csodálkozz azon, hogy az a pénzösszeg, ami kellene most, az most nem lesz meg. Csak akkor, hogyha beleugrasz a változásba, és ez most itt a hármas stratégiánál egyáltalán nem egy nagy változtatás. Egyszerűen a fókuszt egy kicsit jobban rá kell tenni, itt jelen esetben mondjuk a Pro Revelage-re, és a fókusz rátevése az nem azt jelenti, hogy most több blogot kell írjál, hanem egyszerűen a pénzügyi részét kell jobban kommunikálni. Hogy hogyan? Portfóliókkal. Ezt már ebben segítünk nektek. Viszont a jó hírek azok, ugye kicsit lassabban, de biztosabban, de hamarosan meg lesz az az oldalunk, ahol minden magyarul van. Nem tudom, ez kinek jó hír. Magyarul tudsz majd regisztrálni, magyarul tudod kommunikálni úgy, hogy ezt mindenki megértse. Tehát nagyon gyorsan, nagyon népszerűvé tudjuk tenni ezt, mint terméket is, mint pénzt is. Viszont most nekem itt lent, mert letettem ilyen picivel most Attilát, itt van a szinkron tolmácsunk. Ilyet kértem az univerzumtól, és megkaptam, itt van. Elhozzuk Joel-t, most mennek a tárgyalások, hogy el tudjuk élőbe hozni a főnökségből, a vezetőségből azokat az embereket, akik nagyon komoly pénzeket tudnak juttatni nekünk, nektek, rögtön, azonnal, készhez foghatóan. És még más olyan dolgok is fognak születni, amikről még nem tudtok. A tolmács csapatunk elkészítette, élén iringóval, azt a
azt a fordítást, amit most ugye lektorálnak, és beadnak a céghez. Tehát egy magyar nyelvű oldalunk is lesz, amin keresztül tudtok majd nagyon komolyan dolgozni. Elő vagyunk Magyarországon ebben a tekintetben. Tudom, hogy nagyon jó ajánlatok vannak. És ezt én nem mondom, hogy ne fogadd el a jó ajánlatokat, mert menj be, mi csak mutatjuk, hogy mi hogy csináljuk. De én, amikor kinyitom a postaládámat, az e-mailjeimet szombatonként, illetve most hamarabb jött péntek, akkor mindig nagyon jó azt úgy látni, hogy önnek fizetése érkezett. És tényleg be lehet menni. Én például most játszottam, mert fogtam a kártyámat, és bementem megfogtam a lányomat, meg az unokámat, és mondtam, hogy itt az a kosár, tegyétek tele mindennel, nem számít, itt van a kártya, és majd a végén ezzel fogunk fizetni. És működött, és teleraktuk egy hónapra előre a lányomnak a lakását, mindenféle kajával, meg mindenféle ilyen dologgal, ami kell, azért, mert hoztam egy döntést, hogy egy kicsit jobban kommunikálom ezt a dolgot, és jönnek az emberek, jönnek a networkerek, jönnek a vállalkozók, azok az emberek, akiknek most szükségük van a pénzre. Tehát ne ragadjatok le, azért teremtettük meg a hármas stratégiát, hogy most például, hogy a Kairosnál vannak ezek a változások. Rendben lesznek a dolgok téve, most azzal nem tölthetjük az időt, épp az RP-val beszélgetünk, és úgy várakozunk. És akkor majd lesz valahogy. Itt van az idő, ez a nyomás. Ez a nyomás, ami most rajtatok is van, akik csak a Kairosszal foglalkoztak. Ez a bizonyíték, az ékes bizonyítéke, hogy több lábon kell álljál, mert addig, ameddig esetleg vannak problémák, addig ne legyen kiesés, pont itt neked éppen ünnepek előtt. Most megint azt kell mondjam, hogy nem szeretem, amikor igazam van, de most megint igazam lehet, hogy a hármas stratégiát komolyan kell vegyük. Árpival is leültünk tegnap tárgyalni, hogy hogyan adjunk olyan igazi, jó megoldást nektek, amivel tényleg tovább tudunk úgy menni, hogy ez ne legyen probléma senkinek. Úgyhogy azt hiszem, Árpi ma is tart majd egy ilyen tájékoztató este valamikor, ugye hétfő van, azt majd ugye Árpi beteszi a közösbe, de nagyon komolyan megyünk előre, és most azt látom, hogy a középső részt a hármas stratégiának jobban meg kell nyomnunk pénzügyi okok miatt. Nem mondom miért, egy csomó kritériumnak megfelel. Ugye egy kritérium az ingerküszöb alatt van, $45. Egy kritérium, mindig befizetik a pénzeket az emberek, mert havidíjas termékről van szó, és a havidíjas termékeknek az ereje ott van, tehát nem csak éves, hanem havidíjas, hogy azután, úgy mint az internet után, milyen jó lenne a pénzt kapnák, folyamatos áramlás van, mondhatnánk az is passzív jövedelem. Azért nem passzív, mert dolgozni kell benne. De hogyha a pénzügyi portfólióját használod csak, mondjuk nem használod a termékeket egyáltalán. Mert van, aki azt mondja, hogy jó, nekem itt a csapatom, én most nem használom, mert félek használni, itt tudom, én valami kifogása van, de azt mondom, hogy nem maradok ki ebből. Sokszor mondtam már, én is így csatlakoztam annak idején, képzeljétek el, nem akartam blogot használni, mert volt nekem. Nem akartam mást, konferenciatermet nem tudtam mást használni. Hát mondom, ha már így van, akkor használjuk ezt. És bejött. Bejött, mert a vezetés azt mondta, a szellemi vezetés, hogy Vidi, neked ez most kell. És küldött nekem egy Szabit, meg egy Árpit, aki azt mondta, hogy Vidi, nem maradj ki belőle. És én elhittem nekik. Volt kockázat? Persze, hát az a hobbi először 25, aztán $45, amit bele kellett tenni. És ha jobban belegondolsz, már gondolom, odaírtad azt az összeget, amennyit szeretnél keresni. Én garantálom neked, hogy olyan megoldásokat hozunk holnap után, meg ugye ezen a héten, amivel gyorsan meg tudod keresni azokat a pénzeket. Ugyanis az ingerküszöb alatt lesz az ajánlatod, szinte nem is kell ajánlani. Ha csapattal rendelkezel, akkor nagyon gyors lesz az egész dolog. Úgyhogy egy kis ilyen gondolatébresztőt szerettünk volna szellemileg, meg most így anyagilag is adni nektek, és így kereked az egész, amit most így próbálnánk nektek képviselni. Remélem tudtunk nektek adni értéket. Holnap folytatjuk tovább technikailag, hogyan tudunk összeadni egy komolyabb, még komolyabb jövedelmet. Gyertek el, hozzatok el minél több embert, és üzzük, hagyjuk, hogy mondaná Lali a Budapestbe. Sziasztok, a teremtő erő legyen veletek, és akkor holnap 8 órakor már egy nagyon jó hanganyagot hozok nektek, és akkor 9-kor megélőbe kezdünk. Sziasztok még egyszer!